kérdés! Lesz, csak azért is lesz, Szabadka is újra magyar címet vesz. Vége van a trianoni békedekrétumnak, ennek a szégyen szemétnek, vége a benesi paktumnak, mert vége! Lesz, csak azért is lesz, Kolozsvár is újra magyar város lesz. Az alkotmány fűzette a kezemben, és a rendőrsége kötött megállapodással a kezemben mondtam, hogy mi hajlandók voltunk kompromisszumra. A nemzet egységét kell mutatnunk, de ahhoz kell a vidék is! Hol vagytok, barátaim? Vesszen a kormány! Vesszen a kormány! Ha ez nem tetszik a világnak, bennünket az nem érdekel, ugyanis nekünk ez a jövő. A narancsból alma lett, mert ez a magyaroké, nem a narancs. Mi vagyunk a jövő, és Európát és a világot is mi fogjuk megmenteni a globalizáció polipjaitól, patkányaitól, sunnyogó hiénáitól, vérszívó vámpírjaitól, mert nekik kell a vérünk, de mi nem adjuk. Minden magyar hitvallása, ez, lesz, csak azért is vesz, Magyarország újra nagy és boldog lesz. Nem építettük ki a vidéket, első forradalmunk, bocsássátok meg nekünk, mától ez másképp lesz. Közlöm, mint a térparancsnoka, ez a tér változatlanul így marad, és ha valaki tárgyalni akar velünk, jöjjön ide! Amíg a Gyurcsány benn van az épületben, nekünk megvan az ellenségünk. Egy bolond, agyament, rendszer feje, aki szült egy utolsó szörnyet. Minden magyar hitvallása, ez. Magyarországon gazdasági, erkölcsi és politikai válság van. Ezért jogunk van a népnek mindenhez, mert alkotmányos jogunk van. Minden magyar hitvallása, ez. Nekünk nem csak van egy ősi alkotmányunk, ami legitim, hanem van egy illegitim kormányunk, de az itt jelenlevőségünket még ez az illegitim BTK is szavatolja. Magyarországról